több olyan megkeresést is kaptam az elmúlt években, hogy reklámozzam ezt meg azt, azért, hogy felkeltsem az érdeklődést a fiatalokban, hogy a történelem nem is olyan rossz dolog, mint az elsőre, vagy mint az a történelem órákon elsőre hangzik. Én ezeket a megkereséseket sosem vállaltam el, mert amint megláttam azt, hogy miről kellene beszélnem, azonnal egy cseppnyi érdekeltség sem volt bennem, és szerintem pont ezért nem rajonganak sokan a történelemért, mert egy olyan oldal van számukra bemutatva, és úgy van felépítve az adott téma, hogy az a legkevésbé is érdekeljen senkit. És ezt szerintem ezzel a videóval és videó témájával tökéletesen lehet szemléltetni is. Úgyis be tudom mutatni a Szeúzó ügyet, hogy az ókori birodalom területén találtak pár ezüst és aranytálat, amit ma a Magyar Nemzeti Múzeumban bármikor meg tudunk nézni. Ez így bennem egy kicsit sem keltette fel az érdeklődést, viszont ha úgy mutatom be, hogy ezt a témát az érdeklődő egy kicsit is, de közelebbinek érezze magához, hogy az ókori birodalom területe az gyakorlatilag a mai Magyarország területe, és ezt a kincset egy magyar ember, Sümeg József találta meg, és árulta ezeket a kincseket az ecseri piacon potom pénzért, mert azt sem tudta, hogy mi az. Volt, hogy egy aranytálat pár ezer forintért adott el, miközben az a tál körülbelül mai értékben 900 milliót ér. Olyannyira nem tudta, hogy milyen kincsek vannak a birtokában, hogy mindenkinek mutogatta, és valakinél elméletileg ezekből a kincsekből, ezekből az edényekből lettek ittak a kutyák az udvaron, és amikor Sümeg rájött, hogy milyen értékű kincs van a birtokában, akkor olyannyira megrémült, hogy még a saját árnyékától is félt. Majd egyik nap, amiután leszállt a vonatról, a helyi ABC-ben 20 000 forintért, mai értékben 20 000 forintért csokit vásárol, nem tudni, hogy miért, és ezek után két úriember társaságában elindul egy pince felé, és ekkor látták őt utoljára élve. Nem árulok el nagy titkot, ebben a videóban a Szeúzó kincsek rejtéről lesz szó, megpróbálom amatőr szinten körbejárni az ügyet, megpróbálok minden apró kis részletre kitérni, főként arra, hogy milyen utat jártak be ez alatt a pár évtized vagy évszázad alatt a kincsek, egészen attól a pillanattól kezdve, attól a véglettől, amikor még a kutyák ettek-ittak az ezüstedényekből az udvaron, egészen addig a pillanatig, amíg a Magyar Nemzeti Múzeum egyik legértékesebb darabjai lettek. Szerintem kezdjük a szokásos in medias res módszerrel, annak érdekében, mert szerintem így bentről kifelé haladva jobban átlátható a sztori. Elsősorban ismerjük meg közelebbről Sümeg Józsefet, mert ő egy nagyon fontos kulcsfigurája a történetnek. Sümeget már gyerekkorában is érdekelte a régészet és a történelem, már gyerekkorában arról ábrándozott, hogy milyen jó lenne egyszer kincset találni. Érdekes, hogy Sümeg halálát pont a kincs okozta, szóval nem mindig olyan jó dolog az, hogyha kincset találunk. Szóval amikor Sümeg gyerekkorában tovább és tovább ismerkedett a történelemmel, akkor megtudta, hogy a római birodalom Pannónia területe az a mai Magyarország területe, ráadásul az a terület, ahol ő lakik. Ekkor igazán csak felcsillant a kis Józsi szeme, mert hitt abban, hogy egyszer majd megtalálja a szerencse, és kapálás közben egyszer csak valami megcsillan a föld alól. A kis Józsi akkor kezdett el csak igazán reményt táplálni a kincskeresés ügyében, amikor a bekarikázott területen több földműves is arról számol be, hogy munka közben római pénzérméket és római kancsókat találtak. Ezek hallatán az akkor már kamasz Józsi kincskeresésbe kezd, szabadidejében a környék mezőit ássa, kisebb-nagyobb sikerekkel, hisz egyszer egy kancsót, de van, amikor aranypénzt is talál, és ezeket a talált tárgyakat az ecseri piacon próbálja eladni. Sümeg remélve azt, hogy ez nem az első és az utolsó ilyen tárgy, amit kiásott, ezért elkezdi építeni maga körül azokat az embereket, akik értenek az ilyen tárgyakhoz, és akiknél bármikor pénzé lehet formálni a talált kincseket. Hát hadd nem mondjam, hogy ha egy ilyen fiatal fiú beállít az ecseri piacra, és mindenféle értékes dolgot hoz magával, persze, hogy azonnal akadnak olyanok is, akik megpróbálják őt átverni, és sajnos sikerül is, hisz Sümeg nem volt tudatában annak, hogy milyen értékek vannak a birtokában. Ő csak azt látta, hogy a semmiből munkanélkül is jön a pénz, de azt már nem látta, hogy ez a kis pénz a töredéke annak, amit ő valójában keresett volna ezekkel a tárgyakkal. Így teltek a napok, a hónapok, az évek, Sümeg több tárgyat is talál, és ezeket mind a piacon továbbadja potom pénzért, de egyszer csak rámosolyog a még nagyobb szerencse, egyszer csak megtalálja az alábbi kincseket, persze akkor még nem voltak ilyen fényesek, és lehet, hogy Sümeg azt sem tudta, hogy mit talált, mert mindenkinek elkezdte mutogatni, szinte a semmiért árulta őket, valakinél például ebből lettek a kutyák, valakinél pedig ezekkel játszottak a gyerekek az udvaron, mint díszes edények. Sümeg valószínű nem tudta, hogy arany és ezüst tálakról és kancsokról van szó, sőt még egy szakértőnek is megmutatta,
aki azt választotta neki, hogy ezek csak értéktelen kacatok. Nem tudom, hogy milyen szakértő lehetett, de én ezen abszolút nem lepődök meg, mert nekem is vannak hasonló tapasztalataim. A lényeg, hogy a képen látható 14 idézőjeles kacat mai értéke kb. 30 milliárd forint, de mivel késő római tárgyakról van szó, ezért egyes szakértők szerint ez a 30 milliárd sem állja meg a helyét, inkább úgy jellemzik a szeúzó kincseket, hogy az értékük felbecsülhetetlen. És ha már itt vagyunk, akkor beszéljünk magukról a kincsekről is, csak azért, hogy tisztában legyünk azzal, hogy milyen tárgyakról van szó. Nagyon egyszerűen megpróbálom elmondani a kincsek feltételezhető eredetét. Az egyik díszített vadásztál közepén van egy latin körfelirat, ami magyarul így szól: maradjanak meg számodra ezek az edények, szeúzó, évszázadokon át, hogy utódaidnak is méltóképp hasznára váljanak. Az edényeket, tálakat, kancsókat, és mint az a körfeliratból is következtethető, szeúzó kapta. De hogy ki is volt szeúzó, arról nincs konkrét feljegyzés. Valószínű, hogy egy tisztről, egy nagyon gazdag emberről lehet szó, akinek a Balaton környékén több villája is lehetett. Erről árulkodik, hogy ugyanazon tálon a körfeliraton belül található a pelzó szó, ami a Balaton magyar megfelelője. És bár ez az elfogadott álláspont, és én tényleg nem akarok igazságot szolgáltatni, de például ezen az 1839-es térképen nem a Balatonra, hanem a Fertő-tóra használják a pelzó nevet, de egy 1751-es térképen is ugyanezen a néven jelenik meg mindkét tó. De vannak olyan vélemények is, hogy a pelzó szó az nem egy konkrét tavat jelöl, hanem csak simán azt jelenti, hogy tó, mint főnév. Ezt csak az érdekesség kedvéért mondtam, mert egy teljes fórum szól erről a vitáról, amiben jobban nem mennék bele, de mint az látszik, a Balaton megnevezése sem olyan nagyon 100%-ban egyértelmű, viszont a továbbiakban az egyszerűség kedvéért maradjunk az elfogadott álláspontnál, hogy a pelzó az tényleg a Balatont jelenti. Visszatérve magára szeúzóra és a kincseire. 1993-ban Szabadbattyán határában régészek valószínűleg szeúzó villáját találták meg, amely az elméleti rekonstrukció alapján valahogy így nézhetett ki. Ez lehetett szeúzó egyik villája, és valószínűleg innen származnak azok a kincsek is, amelyeket Sümeg József is megtalált, viszont a történet nem vele kezdődött, csak vele folytatódott. Havasi Péter beszámolója szerint ő még csak 13 éves volt, amikor a második világháború alatt 1944-ben 5 katona beszélgetését hallotta, akik valamilyen kincs elrejtéséről beszéltek. Arról beszéltek, hogy találtak 6 ládát, amiben ezüstkincsek vannak, és mivel háború van, biztonságosabb a kincseket egy alagútba rejteni, és majd, hogyha vége a háborúnak, akkor majd visszajönnek érte. Így is történt, elrejtették a ládákat, majd berobbantották az alagút egyik bejáratát, az egyik katona viszont nem akart osztozni a kincseken. Ő többet akart egy 5. résznél, ezért leítatta a társait, majd az éjszaka során végzett velük azért, hogy a kincs csak az övé legyen. Viszont a kincsekért valószínűleg már ő sem jött vissza, valószínű, hogy nem élte túl a háborút, és ezeket a második világháború alatt eldugott kincseket találta meg Sümeg József 1976-ban. Havasi beszámolóját az is igazolja, hogy valóban találtak 4 katonát Felső-Somlyó határában, szóval Havasi beszámolója valóban igaz lehet, de a hitelesség kedvéért azt is hozzá kell tennem, hogy ez egyáltalán nem olyan egyértelmű. Mármint az egyértelmű, hogy találtak 4 katonát, akik igazolhatják ezt a beszámolót, viszont felmerült a gyanú, hogy ezek a katonák nem magyar, hanem német katonák voltak. Tudjátok, hogy nem vagyok egy Picasso, és csak hogy vizuális legyen, mindezt valahogy így kell elképzelni. 1944-ben pár katona megtalálta a kincseket, és elejtette azokat egy bánya alagútjában, majd berobbantották a bejáratot annak érdekében, hogy senki se találja meg a kincseket. Azonban azt nem tudták, vagy csak a nagykapkodás miatt egyszerűen nem gondoltak rá, hogy mint minden alagútnak, úgy ennek is 2 oldala van, és a másik, amíg be nem robbant bejáratot találta meg Sümeg József 1976 környékén. Valahogy így történt, legalábbis Havasi Péter beszámolója, és a megtalált 4 katona sírja is ezt igazolja. És még mielőtt még több érdekességet lapoznánk fel, mert még van bőven furcsaság a sztoriban, beszéljünk inkább Sümeg József utolsó napjairól. Személy szerint engem nagyon foglalkoztat, hogy vajon mit élhetett át az utolsó napjaiban, hisz az elmondások szerint sejtette, hogy mi vár rá. Amiről talán még nem beszéltem, hogy Sümeg Józsefet 1978-ban besorozták, és mivel nem volt egy katona alkat, ezért felcserként dolgozott. Telnek múlnak az évek, egyszer csak azt látják rajta, hogy Józsi nem olyan, mint volt. Látszott rajta, hogy valami nincs rendben, és hiába kérdezték tőle, hogy Józsi, mi a baj, ő senkinek sem mondta el. Még a családjának is feltűnt, hogy valami nincs rendben Jóskával, hisz nem járt haza, nem írt haza levelet,
sőt, még a nővérét is megkéri, hogy ezentúl már legyenek szívesek, de ne látogassák őt. Hamarosan rátérek arra, hogy ennek szerintem mi lehetett az oka. A lényeg, hogy Józsi magába fordul, és a leszerelése előtt egy héttel rendkívüli szabadságot kér. Kivételesen megkapja, pedig a leszereléséig alig egy hét volt hátra, ilyenkor már nem szívesen adják meg az eltávot, de Józsi megkapja. Nos, és itt már nagyon érezhető, hogy vajon mi járhatott Józsi fejében, nem hazamegy, hanem olyan rokonokhoz, akivel már egy jó ideje nem beszélt, ráadásul a rokonokhoz vezető út egy részét nem vonattal, hanem inkább gyalog teszi meg. Olyan, mintha félt volna attól, hogy valaki rátalál. Majd miután a rokonokhoz ér, ők kérdőre vonják, hogy Józsi, te meg mit keresel itt, hisz lassan 2 éve nem láttunk. Erre azt válaszolja, hogy nem akar hazamenni, majd azt válaszolja, hogy amúgy haza akar menni, csak meg akarja lepni a szüleit. Még azt is mondta, hogy hiába van katonaruhában, ő már amúgy leszerelt, magyarul össze-vissza beszél, de a rokonok nem fogadják tovább, csak ráhagyják, mert azt gondolják, hogy ez a gyerek megőrült. Másnap Józsi végül mégiscsak hazaindul, majd betér egy kisboltba, ahol 500 forint értékben csokit vásárol. És ez akkoriban elég sok pénz volt. Az akkori időben 500 forint annyi volt, mint ma kb. 20 000 forint, szóval Józsi csokit vásárol 20 000 forint értékben, és még a kisboltos is megkérdezi tőle, hogy mire kell ennyi csoki. Erre azt válaszolja, hogy a rokonságban élő gyerekeknek veszi. És ezek után már 2 férfival látják őt együtt, egyes források szerint öltönyös úri emberek voltak, egyes források szerint pedig egyszerű polgári ruhába öltözött férfiak, de ez már csak a részlet kérdése. Van, aki szerint sétáltak, de van, aki szerint egy sötét színű autóba szálltak be, szóval nem lehet tudni pontosan, hogy mi is történt, az viszont biztos, hogy ezek után a borbély pincébe mentek. A borbély pincébe a lábnyomok szerint 3 ember sétált be, viszont kifelé már csak 2 jöttek. Józsi nem volt köztük, ugyanis ő aznap a borbély pincében felakasztotta magát, úgy találtak rá, hogy a pólója véres volt, és mindkét lába leért a földre, valamint a nyomozók egy nagy lyukat találtak a pince mélyén. És ez a lyuk pontosan olyan átmérőjű, amilyen az az üst, amiben a szeúzókincseket megtalálták, és amely üst, ha úgy vesszük, a szeúzókincsek 15. darabja. A történet azonban nem ilyen egyszerű, hanem sokkal összetettebb, és nem igazán tudom, hogy az ezután történteket, hogy mondjam el úgy, hogy könnyen érthető, átlátható legyen. Azt tudni kell, hogy Józsi sosem titkolta azt a falubeliek elől, és a katonaság elől sem, hogy neki már bizony jó pár értékes kincs rejtőzik valahol. A falubeliek többször látták őt fényes kancsókkal, edényekkel, tálakkal, de ekkor még úgymond senki sem tudta, hogy ezek a tárgyak milyen értékesek. Mondom, az egyik beszámolóban azt lehet olvasni, hogy az egyik falubeli is kapott ilyen tálakat Józsitól, majd kirakta azokat az udvarra, hogy jó lesz majd a kutyáknak belönteni a moslékot. Szerintem meg sem fordult a fejükben, és ez abszolút érthető a részükről. Álmukba sem gondolták, hogy Jóska kancsói nem csak értéktelen kacatok, hisz úgy hordozta őket, mintha a kancsókat ingyen osztogatnák a piacon. És ezzel arra akartam kiukadni, hogy feltételezhető, hogy Sümeg nem csak egyszerű parasztembereknek mutatta meg a kincseit, hanem olyan embereknek is, akik valószínűleg, nem azt mondom, hogy tudták, de valószínűleg sejtették, hogy milyen nagy értékekről van szó, és ez már bőven elég volt. Azt sem szabad kivenni az egyenletből, hogy a katonaságnál minden bejövő és kimenő levelet átnéztek, és lehet, hogy elég volt, hogy Józsi egy levélben leírta a kincs szót, azonnal jelentették a feletteseknek, hogy jobb lesz figyelni ezt a Józsi srácot, mert ki tudja, hogy miben sántikál. Sümeg nővére szerint ez az ellenőrzés meg is történt, ugyanis amikor néha-néha meglátogatta a kisöcsét a katonaságnál, egy őr mindig ott állt velük, és minden szavukat figyelmesen hallgatta. Valószínű, legalábbis a szubjektív véleményem szerint valószínű, hogy már ekkor megfigyelték Józsit, mert egy ilyen kincsből mindenki szakítani akart. Pláne akkor, ha a kincs egy egyszerű parasztgyereknél van, akit úgy lehet átvenni, ahogy csak akarunk. És ez még semmi, ugyanis Sümeg orosz tisztekkel is üzletelt. Volt, akinek eladott 1-2 kancsót szintén potom pénzért, és elég, ha csak egy komolyabb, befolyásosabb emberhez eljutott a kincs híre, hát természetes, hogy mindenki azonnal szakítani akart belőle. Véleményem szerint ezt a végén már Józsi is tudta, hogy milyen kincs van a birtokában, érezte azt az emberek viselkedésén, érezte, hogy a tudatlanságát most már nem tudja visszafordítani, és addig nem fogják őt békén hagyni, amíg nem adja át a kincs összes darabját. Természetesen eszágába se volt átadni az aranytálakat, kancsókat, hisz családalapításra készült. Pár nap múlva leszerelt volna, eszágába se volt átadni a kincseket, hisz tudta, hogy a kancsókból származó pénz egy komoly ugródeszka lehet az életében.
ezért is fordult önmagába az utóbbi hetekben, hónapokban, talán még a saját árnyékában sem bízott, tudta, hogy a kincs szaga az embert elvakíthatja, és félt, hogy a kincs híre olyan emberek fülébe is eljut, akiknek egy emberi élet se ide, se oda. És véleményem szerint pontosan ez okozta, mármint a pénz szaga okozta Sümegi József halálát. És akkor jöjjön a legérdekesebb rész, Katalin beszámolója. Sümegi József a képen látható Katalinnak próbált meg először pár tárgyat eladni a piacon, majd beszélgetni kezdtek, és kiderült, hogy Katalin a Szárhegyi kőbánya vezetőségének sofőrje, ezért Sümegi József arra kérte Katalint, hogy az egyik éjszaka a szolgálati kis teherautójával legyen olyan szíves és segítsen neki, mert valami fontos és nagy dolgot szeretne elszállítani az egyik alagútból. Sümeg úgy tervezte, hogy ez kb. Éjféltől hajnali 5-6 óráig tart majd, szóval vagy nagyon messze lehetett a zsákmány az alagút bejáratától, vagy nagyon sok lehetett belőle, hogyha mindehez egy kis teherautóra volt szükség. Katalin személyesen is látta a ládákat, és azt mondja, hogy a kincs nem csak a ma ismert 14 darabból állt, ettől sokkal, de sokkal több kincs volt az alagút mélyén, ládákban, és nem csak tálak és kancsok voltak, hanem kardok és több száz kilogramm második világháborús relikvia, és amikor Katalin meglátta, hogy milyen cucc elhordásáról van szó, akkor azt mondta Józsinak, hogy köszöni szépen, de ő itt kiszáll, mert itt valami bűzlik, és nem szeretne bajba kerülni. Sümeg látta, hogy Katalint már bizony nem lehet meggyőzni, őt nem lehet bevonni az üzletbe, ezért az egyik barátját, Lelkes Ferencet kéri meg, hogy segítsen neki a ládák elszállításában. Lelkes nem utasítja vissza barátja ajánlatát, hisz tudja, hogy ő ezzel nem jár rosszul. Reméli, hogy Józsi hálás lesz neki, és megjutalmazza majd egy-két kincsel. Hát, jól sejtette, hisz az első fúvor alkalmával összesen 41 darab kincset szállítottak el a Szárhegyről, ebből Ferié lett 5 darab, Józsi pedig a maradék 36 darab, és még ezen kívül 2 fúvar történt, mindkét fúvar alkalmával Ferenc találkozott a kincsekkel, és szinte ugyanazt mondja el, amit Katalin is elmondott, hogy ő nem is sejtette, hogy barátjának ennyi kincse van egy alagút mélyén. Ferenc is ugyanazt mondja, mint amit Katalin is elmondott, hogy volt ott minden. Második világháborús kardok, puskák, relikviák, és persze volt olyan láda is, amelybe mind a mai napig nem lehet tudni, hogy vajon mi lehetett. Fontos kihangsúlyoznom, hogy Somogyi Katalin és Lelkes Ferenc elvileg nem ismerték egymást, szóval feltehetőleg a beszámolójukat nem egyeztették egymással, és ez arra enged következtetni, hogy mind Havasi Péter, mind Somogyi Katalin és Lelkes Ferenc is igazat mondanak, legalábbis azóta sem kerültek elő olyan bizonyítékok, amelyek akárcsak egyikük szavahihetőségét is kétségbe vonná. Ezen a képen Somogyi Katalin rajzát látjuk, amiben úgy árulja el, hogy merre van az alagút bejárata, hogy amúgy nem árul el semmit. Még annyit azért hozzáfűznék, hogy amúgy Katalinnak fogalma sem volt akkoriban róla, hogy milyen kincsekről van szó, már csak azután volt számára ismerős, miután meglátta a kincseket a hírekben, és eszébe jutott, hogy hoppá, ő ezeket már látta valahol. Az alábbi térképet Katalin nem sokkal a halála előtt rajzolta, amikor az alábbi úriemberrel, Cserményi Vajk régésszel, karöltve lelkesen kutattak a kincsek után. Katalin volt az, aki ismerte az alagút bejáratát, és konkrétan egyszer sem árult el, hogy merre van az a bejárat, csak mint az ezen a térképen is látszik, csak körülírja, térképet rajzol, amelyen én a biztonság kedvéért pirossal átírtam az olvasható szavakat, de amúgy sem megyünk vele semmire, mármint a térképpel, hisz egyértelmű, hogy Katalin pontosan tudta, hogy merre vannak a kincsek, de nem szerette volna elárulni. És mint az látszik ezen a térképen is, Katalin úgy árulja el, hogy hol van a kincs, hogy gyakorlatilag nem árul el semmit. Jobb oldalt az itt feliratot kell figyelni, elvileg ott található a bejárat, és ennek Cserményi Vajk sem tudott pontosan utána járni, hisz amint elkezdték a nyomozást és a Katalinnal való közös munkát, Cserményi Vajk 55 évesen 2003-ban váratlanul elhunyt. Az alábbi rajzot én valahogy még annak ellenére sem tudom értelmezni, hogy alaposan végrágtam magam a Google térképeken, és hogyha rá kéne bökni egy helyre a térképen, hogy megmutassam, hogy vajon hol lehet az alagút bejárata, ahhoz talán a helyszínen is kéne futnom egy-két kört, hogy rögzüljenek a terepviszonyok, viszont nem én voltam, vagy vagyok az egyetlen, akit érdekel ez a témakör, és rajtam kívül már többen is megpróbálkoztak az alagút keresésével, és azok alapján már van egy kép a fejemben. Ezen a képen Kőszárhegyet látjuk madártávlatból, a Google térképen keresztül. A biztonság kedvéért néhány tájékozódási pont, a bánya szerintem nagyon jól kivehető, a pirossal bekarikázott hely a Borbély pince, ugye itt találták meg Sümegi Józsefet, és ez volt az egyik titkos rejtek helye is, és Katalin segítségével Sümeg ide szerette volna elrejteni a kincseket. Katalin a térképen megemlíti a római bányát is, és ezt most egy piros körrel én is bejelölöm.
csak azért, hogy tudjunk mihez viszonyítani. Ismerjük a Borbély pincét, ismerjük a római bányát, most már csak a 2 bejutási pont egyikét kellene ismerni, és voilà. Még egyszer hangsúlyozom, nem vagyok szakértő, nem vagyok geológus, én csak egy lelkes amatőr vagyok, de azok alapján, amit eddig olvastam, szerintem két bekarikázott helyek valamelyikén kell keresni az alagút bejáratait. És csak azért, hogy jobban el tudjuk képzelni, a helyszínt egy drónfelvételről is megmutatom, és hogyha én most nekiállhatnék a kincs felkutatásának, akkor valahol az alábbi piros körökön belül kezdeném a keresést. És ha már keresés, akkor azt olvastam, hogy egyébként mind a mai napig járnak arrafelé turisták, akik elég sokat sétálgatnak és bámészkodnak az erdőben. Annak ellenére, hogy nincs semmiféle látnivaló a környéken, de gondolom mindenki arra vár, hogy egy kicsit őt is megérinti a kincs rejtének szépsége, vagy akár szerencséje. Néhány mondat erejéig még vissza a térképre, és hogyha elhisszük Katalin állítását, amiben Sümeg azt mondta, hogy úgy számol, hogy a rakodás éjféltől kb. Hajnali 5:30-6-ig tart majd. Nem tudom, hogy ezt Sümeg hogy számolta ki, vagy milyen ismeretlenek szerepeltek még az egyenletében, de ez a közel 6 óra rakodás elég soknak tűnik. Nem tudom, hogy mennyi kincsről lehetett szó, de hogy nem egy-két ládáról az is biztos, ugyanis ha bármelyik útvonalat vesztük alapul és ráadásul szeptembert írunk, ez az útvonal nagyon maximum 1,5 kilométer, ami még nagyon lassú tempóval is maximum 8 perc. Persze azt sem lehet tudni, hogy a kincsek milyen mélyen voltak az alagút mélyén, és azt sem lehet tudni, hogy ebbe az 5,5 órába Sümeg beleszámolta azt, hogy egy nő fog majd neki segíteni, akivel nem lehet csak úgy, szünet nélkül felhordani a közel egymázsás ládákat és felpakolni azokat egy teherautóra. Valamint miért gondolta azt Sümeg, hogy az az alagút, ahol eddig több évtizeden át biztonságban voltak a kincsek, azok most már ott sincsenek biztonságban. A válasz talán nem más, mint Briss Károly halála. Róla még nem beszéltem, mert nem akartam bonyolítani a történetet, viszont Briss Károly is egy nagyon fontos szereplője a szeúzó kincseknek. Viszont ha már Briss Károlyról beszélek, akkor már vele együtt szót ejtek Kolonics Györgyről is. Kolonicsról sajnos nem találtam képet, így róla nem tudok képet beszúrni, és Károlyról is csak ezt az egyet találtam, de rátérek a lényegre. Az alábbi képen Briss Károly látható, ő is egy olyan amatőr kincsvadász volt, pont olyan, mint Sümeg, és Sümeg egyik jó barátja is. Sokszor melóztak együtt, elég közelül ismerték egymást. Az érdekes az az, hogy 1976-ban Briss Károlyt egy fára felagasztva megtalálják, nem messze attól a pincétől, ahol 4 évvel később Sümeg Józsefet is. És ami a ráadás, hogy Briss Károly halála után 1 évvel később Kolonics György, aki szintén Józsi egyik jó barátja volt, szóval 1 évvel később Kolonics György is meghal gombamérgezésben, és annak ellenére mondták azt, hogy gombamérgezés volt a halál oka, hogy György otthonát, a pincét, a kertjének egyes részeit is felásták, feltúrták, hát valakik nagyon kereshettek valamit. Lehetséges, hogy Józsi érezte, hogy a barátai után most már ő következik, és attól félt, hogy valamelyikük kifecsegte a kincsek lelő helyét. És azért akarta Katalin kisterrótójával az összes kincset minél hamarabb a Borbély pincébe vinni. Ha ez tényleg így van, és Józsi csak tényleg azért sietette a kincs minél hamarabbi elhordását, mert félt, hogy a barátai közül valamelyik kifecsegte a kincs lelőhelyét, és ha ez tényleg igaz, az azt jelenti, hogy Sümeg nem egyedül találta meg a kincseket, vagy már Katalin előtt másnak is megmutatta. Ja, és még azt is muszáj hozzátennem, de csak azért, hogy ne menjek el egy ilyen szerintem nagyon fontos részlet mellett. Varga Endre szerint ugyanaz a 2 fickó beszélgetett Józsival halála napján, mint Kolonics Györggyel 3 évvel korábban. És mint azt mondtam, Kolonics aznap este ételmérgezésben meghalt, felásták a kertjét és teljesen felforgatták az otthonát. De nem csak ők az egyetlenek, akik amint kapcsolatba kerültek a kincsekkel, hirtelen meghaltak. De mielőtt erre rátérnék, úgy nagyjából végigvenném, hogy mi történt ez után. A kincs, legalábbis az a 14 darab, amit ma is megtekinthetünk a Magyar Nemzeti Múzeumban, a bronzüsttel együtt 15 darab, szóval ez a 15 darab kincs nem mindig voltál Magyarországon, ugyanis, és most nagyon felületes leszek, a kincseket valaki, vagy valakik külföldre vitték, és hát elég sok kézben megfordult. Elvileg járt Horvátországban, Szerbiában, Angliában, majd New Yorkban bukkan fel egy árverésen. És ezt az árverést látva, mi magyarok rögtön felkaptuk a fejünket, hogy hoppá, ezek a mi kincseink, de rajtunk kívül még Libanon és az akkor még Jugoszlávia is pontosan ugyanígy gondolta, ezért elindult a pereskedés. A per végül kudarccal zárul, legalábbis a magyar részről, és azt már csak zárójelbe teszem hozzá, hogy egyes vélemények szerint a magyar származású amerikai ügyvéd Frank Koszorús elég felkészületlen volt,
és a magyar tolmács sem volt épp a legélesebb kés a fiókban, de persze az is lehet, hogy a kincsek tulajdonosa, a képen látható Lord Northampton befolyása volt az, ami maga felé billentette azt a bizonyos mérleget, és ha bár hamis papírokkal rendelkezett, ennek ellenére a kincsek tulajdonjoga az végül mégiscsak nála maradt. Hosszas húzavona után tényleg egy kabaré, ami a New York-i bíróságon történt, a magyar tanúkat meg sem hallgatták, hazaküldték, miközben a bíróságon azt mondták, hogy a magyar tanúk amúgy el sem jöttek. A lényeg, és a végére térek, végül a magyar állam 2014-ben 4,5 milliárd forintért megvásárolta a saját kincseit, mert a bírónő valamiért még meg sem hallgatta szerintem perdöntő bizonyítékokat. Mint például azt, hogy a kincseken talált földminta megegyezik a polgárdi környéki földmintával, az üst, amiben a kincseket megtalálták, olyan technikával készült, amit annak idején csak a Balaton környékén alkalmaztak, valamint 1878-ban Polgárdi határában találtak egy állványt, ami valószínűsíthető, hogy szintén szeúzóé volt, hisz az egyik szeúzótál az pontosan beleillik a táltartó állványba. És még nem soroltam ide azokat a tanúkat, akik pontosan emlékeznek és bármikor megesküdnének rá, hogy a 80-as években látták, sőt fogták is a kezükben a szeúzókincsek darabjait. Amikor a magyar állam bizonyítékokat gyűjtött és több milliót is felajánlott annak, aki bármilyen bizonyítékkal tud szolgálni abban, hogy a szeúzókincsek valóban Magyarországról származnak, ekkor előkerült 4 úriember, akik azt mondták, hogy igenis pár millióért cserébe hajlandóak vagyunk segíteni a magyar államnak visszaszerezni a szeúzókincseket. Úgy tűnt, hogy a 4 úriember a siker útján tör az igazság felé. Még egy orosz katonát is találtak, aki igazolni tudta volna, hogy Magyarországról Oroszországba is szállítottak szeúzókincseket, viszont történt egy váratlan fordulat az ügyben. Egészen addig minden a sínen ment, és látszott a fény is az alagút végén, egészen addig, amíg a csoport egyik tagja, az 50 éves Vári György váratlanul kórházba nem került és hirtelen meghalt. Nem sokkal később követte őt Mórosz László is, akit egy autó csapott el, miközben épp az autójába szeretett volna beszállni, és ezek után nem sokkal később a 4-es csoport harmadik tagja, Kulcsár Istvánt is az otthona udvarán találták meg, majd 2 hét múlva a kórházban ő is meghalt agyvérzésben. Persze a hivatalos álláspont az az, hogy egyik haláleset esetében sem történt idegenkezűség, pedig az egyik filmben Vári György egyik barátja azt nyilatkozta, hogy Vári folyton azt hangoztatta, hogy nem kellett volna belevágni ebbe az ügybe, mert idézem, most már mi következünk. A csoport 4. tagja egy civil, egy bizonyos S. Sándor. Ő mindennapig életben van és nem vállalja se a nevét, se az arcát az ügyhöz. Szóval, ha egy összességében objektívak akarunk maradni, akkor azt sem lehet mondani, hogy mindenki, aki akkoriban az ügyön dolgozott, az meghalt volna, de véleményem szerint nem hiába mondogatta azt Vári a barátjának, hogy hamarosan mi következünk. Szerintem valamit ő ezzel üzenni akart, hisz éltében nem mondhatta el, hogy mit tud, ezért ilyen apró kis morzsákkal akart éreztetni az őt körülvevőkkel, hogyha bármi is történne vele, az nem a természet csapása lesz. Az az érzése van az embernek ezekből a történetekből, hogy bárki, aki akkoriban az ügyön dolgozott, vagy az igazság kiderítésén, és amint közel járt a sikerhez, váratlanul meghalt. És ne felejtsük el Cserményi Vajkot sem, aki ugye, mint mondtam, Katalinnak szeretett volna segíteni a kincs felkeresésében. Vajk volt az, aki ösztönözte Katalint, hogy rajzolja le az alagúthoz vezető utat, de 55 évesen váratlanul ő is elhunyt. És ha már az érdekességeknél tartunk, van, amit még elfelejtettem, mégpedig azt, hogy Katalin a halála előtt nem csak térképet rajzolt, hanem emlékezetből megpróbálta lerajzolni, hogy nézhetett ki az egyik tál, amit az alagútban látott aznap éjjel, és azt írja, hogy ilyesmi dísz a szélein, befelé a tál közepe felé mélyedésbe, mert mintha mélytányér lett volna. Domborulatok voltak a közepén, önálló domborulat. És csak hogy összehasonlítsuk Katalin rajzát, ezért mellé rakom a szeúzókincsek egyik darabját, hát mit nem mondjak, eléggé hasonlít a kettő. A tanúk közül Katalin volt az egyik legbeszédesebb. Valószínű azért, mert nem érezte azt, hogy bárki is felelősségre vonhatja őt azért, amit amúgy meg sem tett. Szóval Katalin egy 2003-as interjúban halála előtt 3 évvel azt nyilatkozta, hogy a kincs a megtalálási helytől kb. 200 méterre, és most bevágom ide az egyik drónról készített képet, szóval a kincs lelőhelyétől 200 méterre volt egy legelő a Szárhegy tetején, én ezt ezen a képen sárgával jelölöm, szóval ez az a rész, ahol általában a juhait legeltette egy juhász, aki Katalin szerint nem csak a juhait legeltette a hegytetőn, hanem legeltetés közben az alagút bejáratát is őrizte. Ráadásul Katalin járt is a juhász házában, mert egyszer Sümeggel együtt mentek a juhászhoz, és ha nem csalnak Katalin emlékei, akkor bizony ennél a juhásznál is lehettek kincsek, mert a juhász nem nagyon szerette volna beengedni Katalint a házába, és Józsi győzködte is, hogy Katalin is velünk van, nyugodtan bejöhet. Katalin elmondása szerint aznap éjjel egyértelműen látszott, hogy Sümeg elég jó kapcsolatban van a juhásszal,
és bizony ők ketten segítik is egymást. Viszont azt már Katalin nem tudja, hogy ez a juhász vajon ki is lehetett, nem tudja, hogy hány éves volt, vagy azt, hogy hívták, és azt sem, hogy melyik házban lakott. Az viszont biztos, persze csak akkor, hogyha ezt elhisszük neki, az szinte biztos, hogy a kincsekről többen is tudtak. Ezért is lehet az, hogy a Szeuzó kincsekből csak egy egészen kis rész került elő, hisz a szakértők szerint a kincs nem 14 vagy 15 darabból áll, hanem körülbelül 200 darabból. Na de akkor hol lehet a maradék több mint 180 darab, amit mind Lelkes Ferenc és mind Somogyi Katalin is látott a Bányalagút mélyén? A válasz az az, hogy lehet, hogy a falubeliek padlásán, a juhász kertjében elásva, vagy az ecseri piacról külföldre került, vagy egy nagy része még mindig a Bányalagút mélyén van. És csak hogy átlátható legyen mindez, amiről eddig beszéltem, megpróbálom levezetni a kincsek ismert és ismeretlen útját a felelhető beszámolók alapján. Az biztos, hogy a kincsek a római birodalom egyik tisztjétől származnak, aki megpróbálta elrejteni a kincseit a barbárok elől, akik akkoriban elárasztották Pannóniát. Szeuzó elásta a kincseket, meghalt, majd az elásott kincseket kb. 1500 év múlva magyar vagy német katonák megtalálták, és elrejtették őket egy Bányalagút mélyén. Berobasztották a bejáratot, és sajnos már egyikük sem tért vissza érte. Majd 1976-ban Sümeg József, lelkes és amatőr kincsvadász, egyedül vagy társaival megtalálja a kancsókat és a tálakat, és mivel nem tudja, hogy milyen értékekre lelt, ezért elkezdi őket potonpénzért árulni az ecseri piacon. Egy részét persze azért ő is eldugja, vagy az alagútban hagyja, vagy elássa őket, vagy mondjuk a juhászra bízza, aki lehet, hogy szintén elássa a kancsókat. A maradék ellopott kincs pedig Helim Corbenhez kerül, aki továbbadja Wilsonnak, majd a már jól ismert Northamptonnak. Ezek után az összesen 15 darab Szeuzó kincset a magyar állam 2014-ben visszavásárolja, vagyis akarom mondani, megvásárolja 4,5 milliárd forintért. És most térjünk rá arra, hogy vajon ki vagy kik állhattak az események hátterében. Kezdjük az egyik legvalószínűbbel, szerint is véleményem szerint én nagy figyelmet fordítanék annak a lehetőségnek, vagyis én nagyon nagy százalékban bevonnám az egyenletbe azt a tényt, hogy akkoriban Magyarországon kommunista idők uralkodtak. Akkoriban a katonaságnál nem egy-két besúgó volt, akinek csak az volt a dolga, hogy figyelje az emberek viselkedését, és ha valami gyanús mozgást észlel, azonnal jelentse azt a felettesének. Ráadásul, mint mondtam, akkoriban minden kimenő és bejövő levelet is átnéztek, szóval Józsi még ha akarta volna, sem tartotta volna titokban a kincseit, vagyis viszont neki az elején egyáltalán fogalma sem volt róla, hogy milyen érték vagy értékek vannak a kezében. Akkoriban a katonaságnál nem egy-két tiszt volt, aki műkincseket, érméket gyűjtött, és lehet, hogy egyszer-kétszer Józsi adott is ezeknek a tiszteknek a kincsekből, csak azért, hogy ne kelljen a hétvégén mondjuk krumplit pucolnia, ne kelljen őrtálnia éjszakánként, vagy mondjuk azért, hogy többször hazamessen, mint a többiek. Az egyik beszámoló szerint Sümeg Józsit elég sokszor látták tisztekkel menni-jönni, és egyszer az egyik ilyen alkalommal az egyik tiszt úgy tért vissza a laktanyára, hogy tiszta kőpor volt az egyenruhája, olyan volt, mintha most jött volna a bányából. És én valamiért kulcsfiguraként tartom számon az ügyben Lord Northamptont is, aki elvileg csak befektetési célból vásárolta a Szeuzó kincseit, és aki hamis papírokkal győzte meg a New York-i felsőbíróságot arról, hogy a Szeuzó kincsek az ő tulajdonát képezik. Northampton személyében egy elég befolyásos fickóról van szó, akkoriban fent volt a 100 leggazdagabb angol férfi listáján, valamint, és mint az ezen a képen is látszik, bal oldalt látjuk Lord Northamptont, aki a nyakába akasztott szabadkőműves jelképekkel csillog-villog. Igen, Lord Northampton személyében egy hivatalosan is elismert szabadkőművesről beszélünk. Természetesen nem vettem sorra minden lehetséges magyarázatot. Egy videóban nem lehet összefoglalni annyi véleményt és annyi lehetséges megoldást, ami a Szeuzó kincseket körbeveszi. Van egy fickó, aki több mint 180 bejegyzésen át vesész ki minden apró kis részletet a Szeuzó üggyel kapcsolatban, és ezt még elolvasni is sok, nemhogy még ezt egy videóban összefoglalni úgy, hogy minden apró kis részletre kitérek. Az viszont kétségtelen az eddigi ismereteim alapján, hogy nagyon sokan vannak, akik személyesen is hozzájárultak a kincs máig ismeretlen útjához. Gondolok itt például azokra a kamionsofőrökre, akik több milliót kaptak csak azért, hogy a kincseket kicsempészik az országból, de vannak olyanok is, akik tudják, hogy a birtokukban van egy-két ilyen kincs, egy-két ékszerdoboz, vagy aranytálca, vagy aranykancsó, viszont nem adják elő, mert félnek attól, hogy a törvény az rájuk száll, ezért inkább csak a vitrínben őrizgetik, és a szomorúbb napokon gyönyörködnek benne. Azok alapján, amit én eddig olvastam, nagyon sok ilyen személy van, de csak képzeljük el. Sümeg több éven keresztül járt az ecseri piacra, akárhányszor felment a piacra, mindig tömve volt a táskája, és szinte potonpénzért osztogatta ezeket a kincseket. Ezek alapján én nem gondolom azt, hogy a Szárhegy belsejében talált kincsek száma az megegyezik a mai Magyar Nemzeti Múzeumban is megtekintető Szeuzó kincsek számával. Szerintem
ennél sokkal, de sokkal több szeózó kincs van szerte a világban, vagy leginkább szerintem a Balaton környéki falucskákban, vagy valakinek a pincéjében, és tagadhatatlan, hogy van, akinek nem csak egy, hanem nagyon sok ilyen tárgy van a birtokában, és ha ezek az emberek nem is adják elő ezeket a kincseket, mert félnek a törvénytől, azt talán az igazság oldalra lehet írni, hogy egyszer majd a hagyatékuk átvizsgálásánál úgyis minden kiderül. Persze csak akkor, hogyha ezeket a kincseket nem lopják tovább és tovább, mert azért azt valljuk be, hogy ezek a kincsek igazán csak meg tudják bolygatni az ember törvénytisztelő oldalát. Ha ezek a kincsek mesélni tudnának, akkor szerintem egy elég érdekes magyar krimi kerekedne belőle. Megfilmesítve ez egy elég szép történetet forna ki magából. Még egy utolsó mondat. A leírásban lesz egy link, amely Dézsi Zoltán 96-os dokumentumfilméhez vezet. Ez egy 50 perces doku. Megszólalnak benne a tanúk, mit láttak, mit hallottak akkoriban. Ajánlom mindenkinek, aki csak egy kicsit is tovább szeretné bővíteni a szeózó ismeretei tárházát. Én köszönöm szépen a figyelmet, köszönöm, hogy meghallgattatok. További szép jó estét, napot mindenkinek. Sziasztok!